kaktusz kiállításon. Nektek, önöknek, dr. Nemes Lajost, Debreceni Botanikus-kert nyugalmazott igazgatóját, aki néhány szóban megnyitja az őszi kaktusz kiállítást. Kedves barátaim, kedves látogatók! Megkönnyítette Ádám már is a bevezetőmet, mert az a legnehezebb mindig, hogy valahogy valamilyen bevezetőt hozzon az ember, hogy rávezesse a tulajdonképpeni kiállításra, úgyhogy rögtön rátérhetek a tárgyra. Ez a kiállítás, mint a híre eljött hozzánk, virágzó dél-amerikai kaktuszok címszó alatt. És az árusítóktól pedig tájékoztatást kaphat mindenki a növények tartásához, teleltetéséhez. Az infosátorban egyesületi kiadványok, könyvek, és ugyanott belépni is lehet. Nem ártana, ha sokan belépnénk. A gyermekes családokat kaktuszos zsák macska fogadja, a növénykedvelőket szombaton 11 órakor a Notokaktusz nemzetségről, 15 órakor pedig Peru kaktuszairól szakmai előadás várja. Többet nem tudok bevezetőként mondani, úgyhogy megnyitom a kiállítást. Köszönöm szépen.